milyen problémákkal küzdenek minden nap a KKV, kisvállalkozás, mikrovállalkozás tulajdonosok ma Magyarországon? Hát van nekem egy ügyfelem, ő egy masszőr, és van egy nagy álma, hogy felépít egy egészségcentrumot. De igazából ugye ő az, amit csinál, ért a masszírozáshoz és az ahhoz kapcsolódó kezelésekhez, viszont a technikai dolgokban nincsen nagyon otthon. Ez szerintem sokunkra, sokatokra rád is igaz lehet, és ez a masszőr ügyfelem, ő szeretné azt, hogy ne csak egy masszőr legyen, tehát hogy nem a munkaidejét kitölti masszázsokkal, és akkor ennyi az ő feladata. Nem, ő valójában egy olyan stúdiót szeretne felépíteni, ami az egészséghez kapcsolódó szolgáltatásokat tömöríti, és az emberek életét teszi jobbá azáltal, hogy tudatosabbak, illetve öntudatosabbak lesznek az egészségükkel és a testükkel kapcsolatban, és ez nekem nagyon tetszik, ugyanis ettől izgalmas a vállalkozás, és rá is igaz az, hogy ezekhez a technikai dolgokhoz nem igazán ért tulajdonképpen. Viszont ahhoz, hogy felépítsen az ember egy jól működő, akár automatizált, akár könnyen kezelhető vállalkozást, az vagy automatikus folyamatokra van szükség, vagy pedig rendszerekre, amit az ember korlátok közé szorít magának, és gyakorlatilag azt a folyamatot minden nap végigcsinálja, és egyre gyorsabban és gyorsabban csinálja ezt végig nap mint nap. És ennek az érdekessége, hogy én nem csak a folyamatokban és a rendszerek kialakításában tudok neki segíteni, hanem az, hogy neki van egy álma, és az álmát összekötjük a mai napi helyzetével, és az alapján nézzük meg, hogy mit kell csinálnia ahhoz, hogy ezt az álmot mielőbb el tudja érni, ne pedig olyan döntéseket hozzon, ami másik irányba viszi el őt. Így történt vele is, ugyanis az összes szabad ideje, vagy a ideje, amit munkára tud fordítani, az megtelt. Gyakorlatilag masszíroz éjjel-nappal. De ő azt gondolja, hogy ez nem normális, ami egy pozitív gondolkodás ilyen szempontból, tehát azon gondolkozik, hogy ezzel mit lehet kezdeni. És amikor leültünk konzultálni, én azt mondtam neki, hogy 3 dolgot kell megnézzünk. Tudja azt csinálni, hogy több pénzt valamilyen formán úgy alakítjuk a szolgáltatását, hogy több pénzt tudjon keresni ugyanannyi idő alatt, tehát ugyanazt a masszázs valamilyen formán drágában adja el. Lehet ez egy termék hozzákapcsolása, lehet egy olyan masszázs vagy szolgáltatás csomagnak a kialakítása, amiért többet tud elkérni, de ezáltal például nem kerül közelebb az álmának a megvalósításához, ugyanis arra a következtetésre jutottunk, hogy neki az idejét kell felszabadítani, úgy, hogy nevezzük úgy, hogy ugyanannyit keres. És ahhoz, hogy ez megtörténjen, nem tud feltétlenül érdemes nagyobb értékesítési csomagot választani, ezért azok a megoldások maradtak, ahol az idejét fel tudjuk szabadítani. Ez ilyen, hogy felvesz egy másik masszőrt, alkalmaz, legyen ez alvállalkozó vagy alkalmazott, az már részletkérés tulajdonképpen, de ő úgy tudja felszabadítani az idejét, hogyha a masszást kiadja másnak. De nagyon sok időt fordít arra, hogy online jelenléte is nagyon aktív legyen, ami gyakorlatilag egy nagyon aktív Facebook posztolásból, megosztásból áll. Ez is egy bizonyos mennyiségű sok időt elvisz az idejéből. Ugye masszíroz és gondozza a Facebook közösségi média oldalait, a Facebook és Instagram oldalait. Ugye le lehetne ezt is venni a válláról, erre is föl lehetne venni embert, aki ezt megcsinál, ez is egy másik lehetőség. Amiről még lehet gondolkozni, ugye nála az, hogy elér egy bizonyos célközönséget. Hogyha például azt nézzük, hogy felvesz egy alkalmazottat, annak meg kell tölteni a munkaidejét masszázsokkal. Ugye ez is egy kihívás, amikor az ember fölveszi először az első dolgozóját, akkor megfelelő mennyiségű munkát kell adni neki, hogy azt a pénzt és fizetséget, amit kifizetünk, azt meg tudja termelni. Ezt pedig azáltal tudjuk elérni, hogy gyakorlatilag egy ilyen pufferszerűen megnöveljük azt a mennyiséget, azt az ügyfél mennyiséget, amit képesek vagyunk elérni, amit ő képes elérni. És itt például azok a lehetőségek jöttek szóba, ugye mivel közösségi média oldalakon van ő jelen, kézenfekvő tulajdonképpen az egyik dolog a hirdetés,
De nem ebbe az irányba gondolkodunk, hanem egy nyereményjáték az azért fontosabb, vagy igazából ennek a kettőnek a hibridjéről lesz szó, mert ha nyereményjátékot hirdet meg, mint masször, akkor az emberek kedvelik, újraosztják, és ez egy virális tartalom lesz, tehát gyorsan fog terjedni az interneten. Erre érdemes még egy boostolás vagy ráhirdetést rákapcsolni, ami még nagyságrendekkel megnöveli az ő eredményét. És ez az egész gondolkodás, vagy gondolatmenet, illetve ötletelés nagyban hozzájárult ahhoz, hogy abba az irányba tegyük, és alakítsuk a szolgáltatásait, ami neki az álmához, illetve a végcéljaihoz közelebb juttatja a tevékenységét. Tehát hogy nézett ki a dolog? Ezt pedig felrajzoljuk szépen egy ilyen folyamatábrán. Tehát korlátozott idő, és ez volt az alapprobléma, korlátozott idő. Jó, és akkor gyakorlatilag ebből jön az, hogy megoldás lehet gyakorlatilag a kosárérték növelése, megoldás lehet az alkalmazott felvétele, és ugye felmerült a nyereményjáték lebonyolítása, mint lehetőség. Ugye ezek közül a kosárérték növelés az nem igazán járult volna hozzá az időszükségletnek a növeléséhez, ezért ezt el is vetettük, mert igazából ez nem is járul hozzá ahhoz, hogy időt szabadítsunk föl. Az alkalmazott felvétele azonban egy jó gondolat, és gyakorlatilag itt azt néztük meg, hogy lehet őt felvenni masszázsra, tehát a fő foglalkozási formára, illetve föl lehet venni gyakorlatilag közösségi felületek kezelésére. Ez viszont a közösségi felületnek, a közösségi platformoknak a kezelése nagyon nem megérős ennél a fázisban, úgyhogy ez is kihúzásra került. A másik lehetőség ugye arról volt szó, hogy valamelyest az alkalmazott felvétele, meg a nyereményjáték, az ugye összefüggésben van, mert hogyha most vesz fel alkalmazottat, belekerülne egy olyan helyzetbe, ahol nem tudja feltölteni az idejét. Ezért a nyereményjáték segítségével azt tudjuk elérni, hogy megnöveljük a leadek elérésének a lehetőségét. Ezáltal ez hozzá fog járulni ahhoz, hogy alkalmazottat tudjon fölvenni. Ezt így össze is tudjuk kötni, így félhúzom. Mert ennek az eredménye, ennek a kettőnek az eredménye egymás eredményéhez fog hozzájárulni. De a valóságban az a döntés született, hogy ez lesz az első lépés, ez pedig a második lépés, mert hogyha azt csináljuk, hogy megnöveljük a leadek elérését, akkor a közösségi média felületek több követővel fognak bírni. És ugye ez itt nagyon fontos, mert ez később elérheti mint egy ügyfélbázist. Ugye ennek van egy olyan kockázata, hogy a közösségi média oldalaink azok nem a miénk, erre pedig van egy másik lehetőség, ami tulajdonképpen arról szól, hogy az embereknek begyűjtjük az e-mailjét, ami gyakorlatilag, hogyha megvan az e-mail címük, akkor az majdnem ugyanaz, mint amikor megnöveljük a leadek elérésének a lehetőségét, viszont nincs meg az a kockázata, hogy elveszíthetjük a több követőt, mert az e-mail cím az közvetlenül nem a követőhöz, hanem a leadünkhöz szól, aminek pedig az az eredménye, hogy közvetlenül érjük el a leadjeinket, közvetlenül elérhető. Nehéz már itt leadnek hívni, mert mondhatjuk ügyfélbázisnak. Ugye itt ők keverten tartalmazzák azt, hogy van, aki nem vett még igénybe szolgáltatást nála, és van pedig, aki úgymond visszatérő ügyfél. Ezeket már lehet szegmentálni, de ez pedig az e-mail marketingnek a stratégiájához hozzátartozik, és közben visszatérünk arra a problémára, hogy az e-mail marketing is munka, és a nyereményjáték is munka, és ezeken a pontokon gyakorlatilag a korlátozott időre hat vissza, sajnos, de ezt az áldozatot muszáj meghozni, annak érdekében, hogy végeredményben sikeresen tudjon az ember alkalmazottat fölvenni. Tehát, amikor tele van az időnk, vagy
úgy érezzük, hogy nem bírjuk már a munkát, az nem egyszerűen azt jelenti, hogy alkalmazok egy másik embert, vagy pedig alvállalkozót hozok be a cégemhez, mert azt is meg kell előzni egy folyamat, egy jól átgondolt folyamat, ami az egészet lépésről lépésre segíti. És ebben tudtam segíteni a masszőr ügyfelemnek. Ha pedig nálad is szükség lehet rá, akkor a videó alatt megtalálod az elérhetőségeimet, illetve kövess be a csatornámat, mert több hasonló videót fogok még közzétenni.